Mélyen tisztelt elnök urak! Engedjék meg, hogy megköszönjem Tokajev elnök úrnak a meghívást. Nagy örömmel jöttünk, és sikeres elnökséget kívánunk. Szeretném kifejezni a magyar emberek tiszteletét Erdogán elnök úrnak és Törökországnak, a köztársaság alapításának 100. évfordulóján. Mi magyarok tudjuk, hogy milyen fantasztikus teljesítmény volt ez 100 évvel ezelőtt Törökország részéről, amire sajnálatos módon mi magyarok 100 évvel ezelőtt nem voltunk képesek. Tisztelettel köszöntöm Mirziyoyev elnök urat, és köszönjük az elmúlt évben kifejtett erőfeszítéseit. Köszönjük, hogy Üzbegisztán sikeresen vezette a szervezetünk munkáját egy nagyon nehéz és bonyolult időszakban. És elnök úr, szeretném megragadni az alkalmat, hogy sok sikert kívánjak Aliyev elnök úrnak a térség stabilizálása érdekében végzett munkájához, és sok sikert a karabaki újjáépítési munkálatokhoz is. Gratulálunk, ilyen tisztelt elnök úr! Tisztelt elnök urak, az elmúlt időszak globális fejleményei viharosak voltak, és ezért örülök, hogy most ezt az időszakot áttekinthetjük a türk világ nézőpontjából. Szeretném elmondani önöknek, hogy az európai politikát súlyos kihívások uralják, nehéz dilemmákkal szembesülünk. A válaszok, amiket majd Európában mi adni fogunk, azok hatással lesznek, erős hatással lesznek a türk világ és Európa kapcsolatára, ezért röviden most erről szeretnék először beszélni. Általában és összefoglalóan azt kell mondjam, hogy európai nézőpontból a globális biztonság a hidegháború vége óta most van a legrosszabb állapotban. Soha nem volt a helyzet olyan nehéz és bonyolult az elmúlt 30 évben, mint most. Európában másfél éve tart az orosz-ukrán háború, a Közel-Keleten fegyveres konfliktus van, az Európai Unió országaiban a terrorfenyegetettség egyre súlyosabb, és a migráció lökéshullámait nem tudjuk megállítani Európa határainál, az egyetlen kivétel Magyarország. Ráadásul a világgazdaság rövid időn belül kétszer is fejreállt, egyszer a Covid, egyszer pedig Ukrajna miatt. Megemelkedtek az energiaárak, és ez súlyosan rontja az európai versenyképességet. Ez a helyzet most mifelénk. Tisztelt elnök urak! Az európai dilemma az úgy hangzik, hogy mi Európa érdeke, a világgazdaság blokkosítása, vagy a globális összeköttetések, a konnektivitás fejlesztése. Ez a nagy vita, ami ma Európában zajlik. Az egyik irányzat az a blokkosodás irányába akarja tolni Európát. Először elvágták az európai gazdaság alapjait adó európai-orosz gazdasági együttműködésnek a szálait, és most azt vitatjuk Európában, hogy a keleti, ideértve a kínai kapcsolatokat is korlátozzuk-e. A műszó, amit erre használunk Európában, a decoupling és a derisking. A másik irányzat ebben a vitában, az, ahova mi magyarok is tartozunk, az erősíteni akarja az együttműködést, és egymásra utaltságban lehetőséget lát, fejlődni és a versenyképesség növelésére is lehetőséget. Ezért mi azt szeretnénk, hogy a következő időszak az a konnektivitásról és a globális összeköttetésekről szólna. Én úgy ismerem a türk tanácsot, a türk államok szervezetét, mint a konnektivitásnak a bajnokát. Meggyőződésem, hogy az az irány, amit követtünk az elmúlt években, az a jó irány. Tisztelt elnök urak, néhány szót szeretnék szólni a ukrán-orosz háborúról zajló európai vitáról is.
Ugye ez mindannyiunk számára közvetlen kockázatot jelent Európában, Magyarország is szomszédja Ukrajnának. Eltelt másfél év, és azt kell mondjam, hogy nyilvánvaló, hogy az eddigi európai stratégia az kudarcot vallott. A terv az volt, hogy Ukrajna harcol, mi nyugatiak adjuk a pénzt meg a fegyvereket. Ennek eredményeképpen Ukrajna majd győz a csatamezőn, Oroszország elveszíti a háborút, a változások lesznek Moszkvában, és az új orosz vezetéssel majd meg fogunk állapodni. Ez egy logikus terv volt, ambiciózus és logikus terv, de ez nem működik. Ezért most az a kérdés uralja az európai politikát, hogy szembenézzünk-e a realitásokkal, és kidolgozzunk-e egy B-tervet. Van, aki azt javasolja, hogy folytassuk azt, ami eddig történt, mások pedig egy B-tervet javasolnak. Napirenden van, hogy adjunk 50 milliárd eurót Ukrajnának. Ez annak a jele, hogy a többség még mindig azt gondolja, hogy az előző megbukott stratégiát kell folytatnunk, és azt kell finanszíroznunk. Ez a vita, ez nagy feszültségeket eredményez ma az európai országok között, legalább 2 hónapig fog tartani. Tájékoztattam az elnök urakat, hogy Magyarország egy B-tervet szorgalmaz, amely tűzszünetre, béketárgyalásokra és egy új európai biztonsági architektúra felépítésére irányul, és amely megnyugtató Ukrajna számára és elfogadható az oroszoknak is. Nekem meggyőződésem, hogy az új európai biztonsági architektúrában Törökországnak és Törökországon keresztül a türk világnak is meg kell jelennie, mert Törökország nélkül nem lehet elképzelni egy fenntartható és hosszú távú békét adó európai biztonsági architektúrát. Itt ragadom meg az alkalmat, hogy megköszönjem Erdogán elnök úrnak azokat az erőfeszítéseket, amiket az elmúlt időszakban az európai béke helyreállítása érdekében tett. Számítunk az elnök úr közreműködésére a következő időszakban is. Tisztelt elnök urak, ebben a nemzetközi helyzetben a türk államok szervezetének a szerepe az felértékelődik. A türk államok eddig képesek voltak mérsékelni a konfliktusokat, és közben jártunk sikeresen az eszkalációs kockázatok csökkentése érdekében. Ezt a politikát Magyarország továbbra is szeretné erősíteni a türk államok szervezetében. Megerősítem, hogy Magyarország készen áll a türk befektetési alap munkájában való részvételre, és fenntartjuk a korábbi vállalásunkat a 100 millió eurós hozzájárulásunk megtételére. Köszönjük, hogy csatlakozhattunk a Zöld pénzügyi tanácsnak a munkájához. Tájékoztatom az elnök urakat, hogy mi a világ azon 20 országok közé tartozunk, amelyeknek úgy nő a GDP-je, hogy közben csökken a káros kibocsátás. Megtiszteltetés számunkra, hogy hamarosan Budapesten fogadhatjuk a közlekedési konnektivitási program következő ülésének résztvevőit. Élni fogunk a türk különleges gazdasági zóna adta lehetőségekkel. Egyeztetünk a türk szabadkereskedelmi megállapodás beruházásvédelmi lábához. Minél hamarabb szeretnénk ehhez csatlakozni. Mélyen tisztelt Tokajev elnök úr, tisztelt elnök urak! Megerősítem, hogy Magyarország elkötelezett a türk együttműködés sikere mellett. A jövőben is mindent meg fogunk tenni Magyarország részéről, hogy a türk államok szervezetének kezdeményezései elérjék a kitűzött céljaikat. Hálásan köszönöm a megtisztelő figyelmet.